Tervezünk ehhez a lámpához egy kis konzolt, hogy ne csak így rógjon a levegőben. Ehhez szerintem szinkron környezetben tudom a leghasznosabban megcsinálni. Szükségünk van egy téglatestre, szélesség, magasságot beállítom, ezt majd lehet később még módosítani fogom, de ugye csak a PMI értékeket kell módosítsam, utána helyezünk rá egy hengert. Ugye F3-ban tudom rögzíteni a síkokat, Ctrl+3-be tudok ugrani home nézetbe, tehát ez kicsit talán megkönnyíti a munkámat. Adjunk neki egy 45-ös átmérőt. Kihúzzuk adott hosszra, ezt majd még lehet módosítani fogom, erre kell még mérni konkrétan a lámpatestet. Helyezünk rá egy furatot a végére. Itt azt kell majd még kitalálni, hogy hogyan lesz passzentos a lámpatartó. De majd lehet, hogy egy fordal felességet megadok neki, tehát hogy most 32-re beállítom, és akkor utána egy felességet fog alkalmazni. Ugye ki tudom választani pozitív vagy negatív irányba. Most úgy látom, ez az irány ez jó, de ez a 10 talán kicsit túlzás, legyen 2 fokos oldalfelesség beállítva. Helyezzünk még el egy plusz furatot, ahol a kábeleket fogom elvezetni. Szerintem egy konkrét méretet most nem feltétlenül szükséges megadni, ez a default érték, talán ez egy 10 mm-es érték jó is lesz, annyi, hogy a pozícióját egy kormánykerék segítségével még meg fogom adni. Nagyjából kicsit fentebb lesz, ne legyen túl vékony a falvastagság, nem szükséges szerintem pontos pozíciót megadni. Csinosítsuk ki egy kicsit az alkatrészünket, pár lekerekítés, 2 mm, talán vegyük egy kicsit feljebb. Ami még szükséges lesz, ugye, az 2 darab furat, ahol rögzíteni fogom a falhoz, vagy hát a szerkezethez. Ugye megint rögzítettem a síkomat, igazából beillesztem középre. Ugye annyi, hogy én most szinkron környezetben vagyok, tehát még egy darab vázatot sem rajzoltam. Annyi, hogyha megvan az egyik, megvan a mindkét furatom, akkor utána egy 3D-s kényszerrel, mondjuk egy szimmetrika kényszerrel, egy szimmetrikus kényszerrel be is tudom őket pozícionálni, itt még méresre sincsen szükségem, süllyesztést még tegyünk rá, most sima letörést fogok alkalmazni, de akár a furaton belül is beállíthattam volna, most ez nem számít, egy egész egyszerű alkatrész van. Ki kéne találni, hogy milyen nehéz egy villanykörte. Azt látom, 45 g, ilyen 50 g körül megvan szerintem, szimuláljuk le, hogy nagyjából ezt az 50 g-ot el fogja elbírni, hát valószínűleg igen. Ugye ehhez a szimulációs panelre szükségem van, kiválasztom, hogy ezt a modellt szeretném. Hogy részt vegyen a szimulációban, az 50 g-ot nekem most át kéne számítanom Newtonra, hát igazából millinewton lesz ebből. Megadom az erőnek az irányát, ugye most fentről lefele vagy lentről felfele megy, az igazából teljesen mindegy. Annyi a lényeg, hogy itt az erő iránya, illetve a pozíciója fog számítani, de később meg is fogom cserélni amúgy az irányát, tehát így most teljesen jó nekem. Ugye a két csava helyén fogom rögzíteni, tehát az egy nem mozdítható kényszert fog megkapni. És miután ezt is definiáltam, akkor jöhet a hálózás, illetve a megoldás. Most nem kell nekem túlzásba igen. Mi volt a baj? Nincsen anyagom. Ugye a szimuláció az egész fontos lenne, hogy legyen anyag, úgyhogy én ezt majd nyomtatni szeretném. 3D nyomtatással, sima FDM-mel, tehát jó lenne valami műanyag. ABS, az ABS-nek ugye eléggé úttulajdonságai vannak, szívás nyomtatni, de amúgy jó anyagtulajdonságok vannak, egy közepes szívásságú szerintem most a szimulációhoz amúgy jó is lesz. Válasszuk ki akkor az anyagot és alkalmazzuk a modellre. Kicsit túlzás talán ez a szín, de amúgy jó lesz, és akkor most már megoldhatjuk a szimulációnkat. Nem fogunk nagyon meglepődni, hát igen, túl nagy nyomás nem éri, illetve nagyon nem is mozdul el, ahogy látom. Tehát amúgy jó a modell, annyit csináljunk már meg, hogy nem a legszebb ez az alkatrész. A generatív tervezéssel létrehozhatnánk egy új modellt, ezt a modellt felhasználva. Annyi, hogy állítsuk már át az anyagot, most leginkább a szín miatt akár stíluspalettát is használtam volna, mindegy, ez most nem fog számítani.
A részvevő geometria ugyanúgy, mint a szimulációnál, nyilván az eredeti. Geometria, a megmaradó felületek hasonlóan a szimulációhoz, itt is az a felület, amit én rögzíteni fogok, tehát azt szeretném, hogy ott legyen egy offset, ahol megmarad ugyanez az anyag, illetve ugyanúgy, ahol a villanykörte fel fog feküdni. A rögzítés ugyanúgy, mint szimulációnál. Itt is a két csavarnak a helye. Megmunkálási beállításnál ugye most 3D nyomtatásról beszélek, meg tudom adni a rétegépítés irányát. Nekem az most Y negatívba így épül fel a modell. Oké. Létrehozásnál meg tudom adni, ugye a modellhez képest ez a voxel méret, ez a volume pixel méret. Ezen felül meg tudom adni azt, hogy milyen tömegcsökkentést érjünk el. Én most akkor 50 g-ot szeretnék elérni, és azt mondom, hogy indítás. Itt most meg fogom vágni egy kicsit a videót, mert amúgy egy viszonylag hosszabb folyamat és számítás van benne. De hogyha végigment ez az egész számítás, akkor láthatjuk, hogy ezt a modellt fogjuk elérni. Még egyelőre most csak egy konstrukciós test, tehát szükségünk van arra, hogy hálómodellé alakítsuk, ugye itt az STL beállításnál ismerős lehet ez a környezet. Miután hálómodellé alakítottuk, akkor konstrukciós testből tervezett testét tudjuk alakítani. Ugye ez most azért lesz fontos, mert én ezt el fogom menteni másként egy STL-ként, ugye, hogy ki tudjam bontatni, akkor az STL-be még vezető testet tudom kimenteni elsősorban beállításuk köszönül. Jó, megvan az STL file, szereteljük le. Én most a Curát fogom használni. Beolvassuk a modellt. Megfelelő orientációt kiválasztjuk. Ugye azt mondtam, hogy Z negatívba, Y negatívba szeretném szeletelni, tehát Y irányba beforgatom, és a beállításokat még gyorsan átnézzük. Alátámasztásra nyilván szükségem lesz, én most a Tree Supportot fogom használni, azt szeretném, hogy mindenhova menjen, ahol 60 fok az overhang. Szeletelünk, lássuk, mit hoztunk ki ebből. Jó, azt látjuk, hogy 7 óra 31 perc, jó, nagyjából amúgy jól néz ki, 44 g, 14,5 méter fog kelleni hozzá. Nagyjából nézzünk bele, hogy jó a falvastagságom, kitöltésem amúgy nem rossz. Itt majd izgalmas lesz, hogy össze kell nőnie, de szerintem meg fog vele birkózni a nyomtató. Jó, ha ez megvan, akkor igazából mehet a nyomtatás. Valójában már ez a 8. óra, de amúgy egész szépen haladt, nem is volt semmi gond a nyomtatással, amúgy egész jó lett a modell. És hogy valóban megnézzük azt, hogy működik, hát nyilván a végső próba az, hogy felszereljük. Felszerelés során rájöttem arra, hogy akár lehetett volna neki valami csavaró nyomatékot is megadni a szimuláció során, vagy a generatív tervezés során, mert ugye amikor már benne van a villanykörte tartója, a villanykörtét becsavarod, és ott elkezded csavarni az egész szerkezetet, ott akár meg is gyengülhet az egész nyomtatott alkatrész, de szerencsére nem törtem el, egész szépen fel tudtam helyezni, egész szépen bele is passzolt maga a villanykörte tartó, szóval amúgy ragasztani se kellett, beleszorult szépen, ugye a oldalfeldeségnek köszönhetően, és ha minden jól megy, akkor még világítani is fog a végén. Ilyen szép lett! Köszönöm a figyelmet, sziasztok!